Az Ikarus 280T az Ikarus 280-as autóbusz alapján készített trollibusz típus. A karosszériákat az Ikarus karosszéria és járműgyár gyártotta, elektromos berendezéseit különféle cégek tervezték. Kezdetben még a selejtezett Zöyu trollik elektronikáját használták fel, végül a legtöbb új trolli a Ganz villamossági művekben, GVM, kifejlesztett berendezéssel készült. Az első példány 1976-ban még Zöyu 5-ösök berendezéseivel jelent meg Budapest utcáin. Ezt 1978-ig további 77 darab követte, közülük 3 különbözött a többitől, kísérleti megfontolásokból például önjáró üzemet is teszteltek. Magyarországon Szeged és Debrecen is beszerzett Ikarus trollikat. Szegedre került 4, korábban vásárokon járt bemutató darab és különféle prototípusok, majd 6 darab obus elektronikás sorozatról is. Debrecen egy prototípust szerzett be, ez további 4, szintén obus elektronikás jármű követte. A típus iránt külföldről is érdeklődtek. A prototípus járművek több nyugati országban jártak próbakörökön, többek között Franciaországban, Ausztriában és Svájcban, sőt, a tengeren túl is bemutatkoztak. Az egyik járművet Mexikóban és az Egyesült Államok néhány városában tesztelték. A legnagyobb vásárló azonban Bulgária lett, a fővárosba, Szófia, 1985 és 1989 között 151 GVM berendezésű trollit exportált az Ikarus, ezen felül további 4 pedig Vraca, WD, városába került. Ezzel egy időben az NDK 150 trollit rendelt az egyik GVM trolli lipcsei bemutató útja után, de politikai változások miatt végül csak 55-öt szállítottak le. Ezek 4 városban álltak forgalomba, az utolsót 2000-ben selejtezték, egyes GVM trollik később Tallinnba, Temesvárra kerültek. Az Ikarus legnagyobb vásárlója, a Szovjetunió magyar trollikat nem vásárolt, de néhány prototípus Moszkvában futott próbaköröket. Ezek alapján fejlesztették ki saját, autóbuszokból átépített trollibuszaikat, amelyeket Schwarz-Ikarus néven állítottak forgalomba. Autóbuszokból átépített trollik Lengyelországban és Észak-Koreában is futottak, ezeket mind helyben gyártották Ikarus karosszériákkal. A Budapesti Közlekedési Vállalat, BKV, az új csuklós trollibuszok gyártásával az Ikarust bízta meg, mivel akkor még ez a technika kiforratlan volt. A megegyezés szerint az ezzel párhuzamosan selejtezésre kerülő Zöyu 5 típusú trollik motorját és hajtásláncát építették be a szabványos Ikarus 280 buszok járműszekrényébe. Az első trollit Ikarus 280T egy szériajellel 1975-ben szállították le és 1976. január 2-án vették állományba 100-as pályaszámmal. A prototípus jármű 1990 év végéig közlekedett, majd egy a garázsban történt kisebb baleset után megőrzési célból leállították. A helytelen tárolás miatt azonban állapota leromlott, ezért 2000-ben szétvágták. A prototípus trollibusz sikere után 1976-ban 101, 155 és 1978-ban 156, 178 pályaszámok, vásárolt belőlük a BKV, a szóló változattal ellentétben erre azért nyílt lehetőség, mert a Szovjetunió ekkor még nem tudott csuklós járműveket gyártani. Az új trollik a 280,91 szériajelet és a 101, 178 pályaszámot kapták, amelyek kocsiszekrényét az Ikarus leszállította a BKV-nak, ahol a selejtezett Zöyu 5-ösök alkatrészeit beszerelték. Néhány darab kísérleti megfontolásból különbözött a többiektől, a 101-es kísérleti örvényáramféket, a 102-es erősáramú védőkapcsolást, a 104-es akkumulátoros segédhajtást kapott, a 120-ast részben önjáróvá tették egy Lada motorral, a 155-ös pedig Volkswagen segédhajtással üzemelt. A trollik először a 75-ös vonalon jártak, majd az újonnan létesített 80-as és 81-es vonalakon is megjelentek, illetve az Zöjukkal vegyesen közlekedtek a 79-es vonalon. 1981-ben kísérleti prototípusként készült el a kétmotoros, egyedi hajtásrendszerű 300-as pályaszámú trolli, melyet az Ikarus, a BKV és a VKI, Villamosipari Kutatóintézet, közösen épített. Az egyik motort később kiszerelték. A trollival a hidraulikus hajtásrendszert tesztelték, mellyel a sokszor hibás szaggatós berendezéseket szerették volna lecserélni. A próbák végül sikertelenek voltak, a trolli további sorsa ismeretlen. Egy Ikarus prototípus trolli még készült 1987-ben, ez 199-es pályaszámon vette állományba a BKV 1990-ben. A jármű a 972-es Zöyu 9V típusú trolli berendezéseivel közlekedett.
Az új konstrukció eredményeképpen a troli villamosféke erősebb lett, ám néha megnőtt a késedelmi ideje, később fékezett, vagy blokkolásig fékezte a hajtott kerekeket, ezáltal erősen balesetveszélyessé vált. 1996-ban átépítették GVM berendezéssel és a 283-as pályaszámot kapta, így 2014-ig forgalomban volt. Ekkor ennek a trollinak az alkatrészeit használták fel a 156-os pályaszámú nosztalgia trolli megépítésekor. 1987-ben 7, 1988, 1989 között pedig 76 darab GVM trolli került Budapestre Ikarus 280,94 széria jellel, amik szinte teljesen megegyeztek a keletnémet 280,93-as század járművekkel. 5 darab harmonika ajtóval, míg a többi bolygóajtókkal érkezett, de az 5 harmonika ajtós trollit is 2001 és 2003 között átalakították bolygóajtóssá. A trollikba 196 kW-os TK 110 Kelvin jelű motor került, nevüket pedig a villamosegységeket gyártó Ganz villamossági művekről, GVM, kapták, pályaszámuk 200-282. A motorok feszültségét szabályzó egyenáramú GTO szaggatós technológiával készültek, melynek fejlettsége akkor úttörőnek számított a villamosgépiparban. A budapesti trollikban ezt a funkciót cseh gyártmányú tirisztorok látták el. A járművek másik úttörő tulajdonsága a visszatápláló villamosfék, amely fékezéskor generátorként viselkedve villamosenergiát képes visszatáplálni a felső vezetékbe. Az új trollikat a sofőrök eleinte nehezen szokták meg, mert a korábbi típushoz képest az ellentétes oldalon volt a fékpedál. 1997. március 16-án az Örs vezérterén a műszaki pihenőre félreálló 263-as pályaszámú trollibuszt egy fiatalembernek sikerült beindítania, majd a 14. számú ház előtt egy autóval összeütközött, végül pedig a panelháznak csapódott. Az összetört kocsit később megjavították, majd újra forgalomba állt. Az első GVM trolli selejtezése 2014. március 31-én történt meg, ekkor 6 darabot állítottak le. 2015. február 15-én a 205-ös pályaszámú kocsit Eberswalde vette meg, ahol nosztalgia célok miatt felújítják. 2016. december 22-én az ukrajnai Bila Cerkva 4 trollit megvásárolt a BKV-tól, ezeket eredeti piros festésükkel küldték ki. Budapesten 2022. decemberében már csak 26 darab GVM trolli volt állományban. 2023. január 31-én végleg leállításra került 5 darab trollibusz, az elsőként legyártott 200-as trolli egyéb állományba került, nagy eséllyel nosztalgia jármű lesz. Februárban 3 trollibusz leállítása és egyéb állományba helyezése történt, márciusban 4 trollibusz került végleg leállításra. 2024. januárjában már csak 10 darab GVM trolli volt állományban. A típus debreceni története 1989 végén kezdődött, amikor a BKV-tól kölcsönkapott 213-as pályaszámú GVM trollit tesztelték, ami 3 hónapig utasokat is szállított a városban eredeti BKV festésében. A tesztüzem után Debrecen az egyik T6-os prototípust szerezte meg, ami eredetileg Zömir városának készült, majd budapesti próbafutásai után Ankarába került. 1982-ben visszavitték Budapestre, ahol a szaggatós berendezések fejlesztéséhez tesztelték a Ganz gyárban, végül 1991. márciusában került Debrecenbe. Itt egy balesetes Zöiu 9-es trolli elektromos berendezéseivel szerelték fel, majd 400-as pályaszámmal vették állományba. Egyedisége és nehézkes javítása miatt 2000-ben selejtezték. A kedvező tapasztalatok miatt azonban 1991 őszén további 4 darab Ikarus trolli állt üzembe a Debreceni Közlekedési Vállalat színeiben, amelyekbe szintén Zöiu 9 alkatrészek kerültek. 2 Budapesten, 2 pedig a Debrecenben szereltek össze, a trollika 401-404 pályaszámokat kapták. 2007-ig a debreceni buszok és trollik kék-fehér fényezést kaptak, a 404-es trolli kivételével, ami korábbi piros festését megtartotta. Ezt a járművet 2016-ban selejtezték, majd 2017 márciusában szétvágták. Ekkor a másik 3 még forgalomban volt. 2019 őszén rossz állapota miatt a 403-as járművet is selejtezték és feldarabolták. 2021 tavaszán a 401-es járművet is selejtezték, de viszont 2021 őszén ismét működőképessé varázsolták. Ezt járművet 2022-ben adták el gyűjtőnek, áramszedő és elektromos berendezés nélkül.
Szeged első Ikarus trollibuszait 1982-ben szerezte be, ekkor 2 kísérleti darab került az alföldi városba, a Kiepe elektronikás T4-es és a Ganz elektronikás T6-os. Másfél évvel később a Hitachi elektronikás T7-est, 1987-ben pedig az egyik BBC elektronikás T3-ast is megvették. A T4-es 1978-ban készült, ebbe Kiepe berendezést szereltek. Ellenállás vezérlése egyedi volt, elektropneumatikus kontaktorvezérléssel rendelkezett. Szegedre 1982-ben került, majd 1984-ben vették állományba T4, 281 pályaszámmal és 1992-ig volt forgalomban. Az első T6-os prototípus 1980-ban épült bolygóajtókkal, részben önjáró funkcióval. A próbafutások után megjelent a BMW-en, majd Lipcsében is. Ezután Weimarban forgalomba is állították 1980. szeptembere és novembere között, majd kiállították Plovdivban, illetve további próbaúton vett részt Szófiában. 1982-ben került Szegedre T6, 281-es pályaszámmal, 1990-ben villámcsapás érte, amelytől tönkrementek az elektromos berendezései, de hivatalosan csak 1996-ban selejtezték. 2011-ben Szeged környékén megtalálták a jármű roncsait, és 2014-ben a Közlekedési Emléktár Alapítvány megvásárolta. A T3-as 1980-ban Linzben, majd Grenobleban járt próbaúton, utána 1986-ig az Ikarusban kísérleteztek vele. Szegedre üresen került, ahol 1987-ben állt forgalomba GVM berendezéssel. Pályaszáma T6, 282 volt. 1999-ben selejtezték, de csak 2002-ben vágták szét. A T7-es prototípus egy 1977-es szekrényre épült, de csak 1980-ra készült el. Japán Hitachi berendezéssel építették meg, Volkswagen segédmotorral, így önjáró üzemre is képes volt. 1985-ben került Szegedre, ahol a T7, 281-es pályaszámot kapta. 1994-től nem közlekedett, de csak 1998-ban selejtezték, majd egy évvel később elbontották. 1991-től 1993-ig az Obus Kft. Berendezéseivel 6 darab trollit vásárolt a Szegedi Közlekedési Társaság, ezeket Budapesten előszerelték, a végső összeszerelést pedig Szegeden végezték. A járművekbe ZÖIU 9-es elektromos berendezések voltak beépítve, a légsűrítő viszont lengyel gyártmányú volt. A trollikat 500-505 pályaszámmal vették állományba. 2001-ben az 502-es pályaszámú trollit átalakították Ganz szinkron motoros hajtásúvá, illetve a német Eberswalde városából 2 darabot használtan vásároltak, ezek az 506-os és 507-es pályaszámokat kapták. A trollikat 2004-ben kezdték el selejtezni, helyükre használt Mercedes és Skoda 15 TR trollikat vásároltak. Az 505-ös pályaszámú trollibuszt 2009-ben felújították, és azóta nosztalgiajárműként közlekedik. Az utóbbi években menetrend szerinti forgalomban csak alkalmanként közlekedő 502-est 2018. október 19-én a hatósági vizsgájának lejártával végleg leállította az SZKT, ezzel törölte az utolsó Ikarus trolliját is az állományból. A trolli ezután a Közlekedési Múzeum gyűjteményébe került és 2019. május 29-én szállították Szegedről Budapestre. 2023-ban visszatért a típus Szegedre, 4 BKV-tól bérelt jármű érkezett, és állt forgalomba az év utolsó napján a járműhiány átmeneti orvosolása érdekében. Az Ikarus GVM elektronikával először 1985-től 1989-ig gyártott sorozatrollit Bulgáriának Ikarus 280,92 széria jellel, ezek Szófiában álltak forgalomba. A trollik egy részének homlok és hátfalát a 2000-es években lecserélték. Az egykori 151 darabos flottának a nagy részét már selejtezték, 2017. januárjában még 60 körüli állományi Ikarus trollibuszuk van, amelyek leginkább csak csúcsidőszakban közlekednek. 2021-re már csak 31 darab volt állományban, egy részük már üzemképtelen volt. 2021. október 26-án 12 darab Ikarus trollira lehetett licitálni Ócskavasáron való eladás céljából. 1991-ben 4 darab 280,92 trollit Vraca városa is vásárolt, ezek közül 2-t 2016-ban selejteztek, a másik 2-t pedig 2021-ben.
Szófiában 3 Ikarus 280-as autóbuszba Koda 9 TR berendezést építettek, ezeket 401-403 pályaszámokon vették állományba és 2004-ben selejtezték őket. Phenjanban is közlekedett Ikarus troli, de az ország elszigeteltsége miatt ezekről nem áll rendelkezésre elég forrás. Új trolikat az Ikarus nem adott el Észak-Koreának, a trolibuszok közül 2 ránézésére 2 darab Ikarus 260-as autóbuszból van összeillesztve, a harmadik pedig egy Ikarus 280-as busz átalakítva. Észtország Ikarus trolibuszait használtan vásárolta a német Hoyerswerda-ból 1995-ben és 1996-ban, a 6 darab jármű 426-431 pályaszámmal Tallinnban állt forgalomba. Az utolsó trollit 2004-ben kivonták a forgalomból. Lengyelország nem vásárolt eredeti Ikarus trollit, az országban közlekedő példányok autóbuszokból lettek átalakítva. Az első darabot a Kapena gyár 1987-ben Slupskban készítette egy 7 éves Ikarus 280,26-os század buszból, amely 1988 elején állt forgalomba. A városban 1999-ben megszűnt a trollibusz közlekedés. 1988-tól 1993-ig Dinia 9 darab 280,26-os század buszt alakított át trollibusszá. 1991-ben további 3 trollibuszt szerelt össze a Kapena Lublin számára. A lengyel trollibuszok a 280 jelzést kapták, közülük már egyik sem közlekedik. Az NDK-ban a trollibuszállomány jelentősen leromlott az 1970-es években, a régi Koda trollik elavultak, továbbá nem rendelkeztek csuklós buszokkal. Az első GVM trolli 1980-ban mutatkozott be a lipcsei őszi vásáron, majd Weimarban. Sikeres próbafutások és átalakított elektronikus berendezések után 150 trollit rendeltek a németek, harmonikaajtós változatban 1985-ben és bolygóajtós változatban 1989-ben. A trollik Potsdamban 5 darab, Weimarban 15 darab, Eberswaldeban 18 darab és Hoyerswerdaban 12 darab közlekedtek. 5 trolli Sulba is került, de ezek nem álltak forgalomba, és hamar átkerültek Weimarba. Végül csak 55 darab GVM trolli érkezett meg az NDK-ba, mert Németország újraegyesítése után a trollikat elkezdték selejtezni, illetve néhányat Temesvár, Cseljabinszk, Tallinn és 2 példányt Szeged vásárolt meg. Eberswalde 2015-ben Budapestről megvásárolta a 205-ös pályaszámú GVM trollit, ezt felújították és nosztalgiajárműként tartják. Romániában csak Temesváron jártak Ikarus 280-as trollik, ezeket használtan vásárolták 1995 és 1999 között a német Weimarból és Eberswaldeból. A járműveket 2008 körül selejtezték. 1987-ben az Ikarus 2 prototípust készített, ezek Moszkvába kerültek, 0010 és 0011 pályaszámon. A 0010-es a Ganz bemutató járműveként volt kinn, rövid időn belül visszatért Budapestre, ahol állapota leromlott. A 0011-es a budapesti 199-essel egy időben készült, elektromos berendezéseik megegyeztek. Ez a jármű sem közlekedett sokáig, selejtezése után pedig szétvágták, és a moszkvai saját gyártású trolliknak lett a mintadarabja. Az 1997-ben gyártott újabb prototípust 1999-ben Moszkvában vették állományba 0049-es pályaszámmal. A trolli tervezője az Obus volt, az előszerelést az Ikarus, a végső szerelést pedig a TMZ, Tusinszki Masinosztrojtjányi Zavod, Tusinói G-gyár végezte. Az oroszok elsődleges célja az volt, hogy trollikat gyártsanak, de a gyár csődjével ebből a tervből végül nem lett semmi. 1993-ban Cseljabinszk az NDK-ból 5, majd 1998-ig további 10 használt GVM trollit vásárolt, illetve alkatrésznek 4 működésképtelen darabot. A trollibuszok 3850-3864 pályaszámmal álltak forgalomba. Napjainkban már egyik sem közlekedik, 2009-ig mindet selejtezték. 1988-tól 1991-ig a moszkvai Schwarz gyárban az MTRZ-vel együttműködve csuklós Ikarus autóbuszokat alakítottak át trollibusszá, az Ikarus gyár Moszkvában tesztelt Ikarus 280-91D típusjelű prototípus trollibusza alapján.
A módszerrel 58 jármű készült Zöiu 9-es berendezéssel, ezek közül 5 darabnál 18 méteres Ikarus 283 típusú busz volt a Donner. Az ezredfordulóra 18 kocsi maradt, ebből 17 lett selejtezve 2002 és 2004 között, míg a 0034-es kocsit felújították, és nosztalgiatroliként közlekedik. Több város megvásárolta a selejtezett moszkvai kocsikat, Tverbe 3, Vologdába 5, a grúz Rusztaviba pedig 7 trollibusz került ilyen módon. A karbantartás elégtelensége miatt állapotuk hamar leromlott, így selejtezésük is hamar megtörtént, napjainkban már egyik sem közlekedik. 2016. decemberében az ukrajnai Bila Cerkva 4 leselejtezett budapesti GVM trollit vásárolt a BKV-tól, melyekkel a kiöregedett trollibuszflottájukat szerették volna ideiglenesen megújítani. Az egyiket csak donornak használták, a másik 3 kisebb szünetekkel még forgalomban van. Az 1978-ban elkészült Ikarus 280 T3 prototípus BBC elektronikával, szaggatóval és örvényáramfékkel készült. A járműszekrényeket az Ikarus gyártotta, a villamos berendezéseket Genfben szerelték be. A trollikba még Volkswagen segédhajtást is építettek, emellett rugós áramszedő lehúzóval is fel voltak szerelve. Az egyik trollit először Genfben, majd Budapesten is kipróbálták. 1981-ben Mexikóvárosban, 1982-ben San Franciscóban és Seattle-ben tesztelték. A próbafutások után visszakerült az Ikarushoz, további sorsa ismeretlen. Az Ikarus 280 T5 kodaberendezéssel épült volna a csehszlovák piacra, de végül a tervet a magas költségek miatt nem valósították meg.